Sziasztok! Szerettem volna egy fodrászos videót készíteni nektek, és voilà, itt is van. Azt szerettem volna nektek bemutatni, hogy itt kint mennyit is kér el egy fodrász, és mit tartalmaz a zár. Én magyar fodrászhoz járok, eleinte azért, mert nem beszéltem jól angolul, most már azért, mert meg vagyok elégedve a választott fodrászommal. Ha angol fodrászhoz jelentkeztek be, akkor a recepciósnak mondanod kell, hogy csak egy hajvágást vagy egy igazítást szeretnél, hogy mosás, vágás és szállítást is szeretnél, mert ha nem mondod, akkor csak szárazon vágják le. Majd a leírásban lakok le egy linket, és ott megnézhetitek, mennyire vágnak egy szalonban. Én 5-6 havonta járok fodrászhoz, szőkítés, festés, két doboz, mosás, szárítás és olaplex is raknak a szőkítőporhoz és a festéshez is, ami 15 fontba kerül. Így ez összesen 110 fontba kerül. Szabinának 20 éves tapasztalata van, eleinte másodállásba csinálta az otthonába, majd mikor 1 éves lett a kislánya, akkor kezdett el a barberszalomban dolgozni, mint női fodrász. Ebben a szalomban egy széket bérel, így csak akkor kell fizetnie, amikor dolgozik. Szóval, ha nincs vendége vagy szabadságon van, akkor a szalon tulajdonosa nem kér pénzt a szék bérléséért. Ő már 6 éve van ennél a szalonnál, és nem csak magyaroknak vág hajat, hanem mindenkinek. Egyre több angol vendége van, mert olcsón, és tudja, hogy mit csinál. Így állandóan visszajárnak hozzá. És ő nem csak nőknek, hanem férfiaknak is vágja hajat. Már most itt Angliában külön tanulják a női hajvágást, rejtelmeit és a férfi hajvágást. Más szóval, aki női hajat
Raszakosodott, az nem tud férfi hajat vágni, és ez fordítva is igaz. Kíváncsi vagyok, hogy nektek mi a tapasztalatotok a kinti fodrászokkal. Írjátok meg kommentbe. Mára ennyi volt, köszönöm, hogy itt voltatok velem. Ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!